Na, sziasztok barátaim! Hermitke vagyok, Hermit Hun, a vadállat. Itt fekszem az ágyban és elmélkedem. Ugyanis napok óta egy téma gondolkodtat el, és ősi téma, de nagyon nem hagy nyugodni. Ez a férfi és nő közti különbség. Méghozzá egy rohadt érdekes aspektusból. Ugyanis a megcsalás és az elhagyás témakörén gondolkodom. Nagyon-nagyon sokat valahogy ez jár a fejemben, mint mindegy ilyen vissza nem térő rémálom, tudjátok, amitől örülünk, hogy egyszer megszabadultunk. Én gondolkodtam, hogy mi a különbség a között, ha egy férfi csal meg és hagy el egy nőt, vagy fordítva. És itt nem is a megcsalás a lényeg, hanem az elhagyás, a szakítás. Egyetlen dolgot akarok ebből az egészből mondani és leszűrni, ami nekem átjött, ami embertelenül furcsa. Hogy most a személyes tapasztalatomról beszélek, ha nem mindenki így van, hát sorry, de én így vettem észre, hogy ha egy férfi, azaz én, elhagyok egy nőt, tegyük fel egy másikért, tehát belép egy másik nő, és akkor azt mondom, ő kell nekem, bocsánat. De az a régi nő az azért ott fog motoszkálni mindig. És nem azt mondom, hogy visszavágyódok hozzá, meg hogy érted, hogy megcsalom akár fejben a másikat. Tehát nem erről van szó, hanem az a régi nő azért mindig egy kötődés. Valamilyen szinten mindig egy kötődés marad. Egy biztos pont, egy kis hely a szívem csücskében, amit ő kiérdemelt magának, és jó, nem éljünk tovább együtt, meg nem lesz kapcsolat, de azért nem is ez a gonosz harag, és akkor fúj, hiszen főleg ha én hagytam előtt, tehát én tettem a rosszat, hanem azért biztos, hogy egy kicsit mindig ott a szívem csücskébe egy pici mazsola ő lesz a kuglókban. Na, értitek? A nőknél meg azt vettem észre, amikor ez megtörténik, hogy elhagyja a pasit, és itt nem is kell másik férfi. Tehát egy nő úgy is tud szakítani, hogy közben ott szexel veled az ágyba, meg veled él, érted? És kész, és szakított veled. Na, szóval a nőknél, és mondom, ez itt a harmadik fél megléte az egyáltalán nem előírás, tehát tök mindegy, hogy van vagy nincs, nem releváns a dolog szempontjából. A nőknél van egy kattanás. Egy kattanás, amikor elveszíted őt. És nagyon sok családon belül agresszió, amit nem írok alá természetesen, tűzzel, vassal kell írtani, amikor férveli a felesége. Nagyon sok ilyen családon belül agressziónak ez az egyik kiváltó oka, amikor a pasi az őrjönk tehetetlenségében, mert látja, érzi, hogy a nőt elveszítette, holott még együtt vannak akár. És a nőknél van egy ilyen, hogy érdeklődik, szeret, vonzódik, tehát érzed rajta ezt a nagyon erős kötődést, anyáskodást, szerelmet, feleségesdit, barátnősdit, és kattan egyet, de komolyan úgy, amikor érted, így a sósropid így töröd, így, és vége. És nincs tovább. És nem érted, hogy mi történt. Tehát a nők nem kihűlnek, nők nem elhagynak. Recs! És vége abban a pillanatban. Ja, hogy neked nincs is BMW-d? Vagy... ki ez a pasi, akivel veled leéltem 17 évet? És kész. És egy 10 másodperc alatt eltörik bennük valami, és kezdett egy senki vagy számukra, egy lyukas zokni, amitől szabadulni kell, már foglalja a helyet. És én a saját fejemben még nem értem meg ilyet, hogy én így érezzek egy nő iránt, nő már érzett így irántam, ami azt jelenti, hogy a legnagyobb különbség férfi és nő között ebből a szempontból az, hogy mi pasik mindig szorítunk egy kis helyet a nőknek, még ha nem is kell ott semmi rosszra gondolni már, hanem csak egyszerűen egy, ha akarod, mond barátság. A nőnél meg, ha kattan egyet, akkor onnan az hidegség, aztán ami átmegy haragba, gyűlöletbe, undorba, bármibe. Ha átmegy. Szóval, és ez a törés az, amit nem tudok megfejteni. 1, hogy miért van, 2, hogy miért kell,
3, hogy olyankor milyen helyes cselekedet. Azonnal fülünket, farkunkat behúzva, szűkölve el kell onnan tűnni. Azért az meleg, Péter. Nem tudom. Igazán nem tudom, mert nagyon sokat gondolkodom ezen a törésen, törés kiküszöbölésén, és hogy mit lehet utána csinálni. Szinte semmit, basszus. Nő kattant egyet onnan még a sztorinak. Jó, bepirosodik az arcom. Piros ágy, piros póló, mindegy. Írjátok azt a komment, vagy gyermit derézek, vagy... Na, szóval... Nagyon sokat gondolkodtam ezen a női kattanáson, és tényleg olyan, mint amikor mint egy alkatrész, egy műanyag alkatrész törik. Ott vége. Nem tudsz mit csinálni tovább, az kuka. És így most nagyon korán reggel van még. És szóval ez egy hajnali gondolatébresztő videó. Arra jutottam, nekünk pasinknak, ha fontos a nő, ha szeretjük, és nem akarjuk ezt megélni, akkor egy lehetőségünk van, hogy kiküszöbölni ezt a törést, ezt a pattanást. Tehát olyan dolgokat csinálni, hogy anyának eszébe se jusson kattanni. Érted? Kicsit melegszarig be kell nyalni neki. Nehéz ügy, mi? Én például az elmúlt években hoztam rossz döntéseket. Anyagilag is, párkapcsolatilag is, bla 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 bla. És az én drágám, hát ha nem is megbocsátott nekem, mert nem ez a jó szó, hanem kettőnk érdekében túllépett rajta bizonyos szinten. Azzal a feltétellel, hogy ez egy 6 éves sztori volt, hogy a következő 6 évben ő hozza ezeket a döntéseket. És én mondom, ámen. Te vagy a főnök, meglátjuk. Akkor majd okolhatja magát, hogyha valamit rosszul csinál. Kőkeményen rám is szól, hogy hülyeséget akarok mondani, csinálni, bla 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 bla. Persze van beleszólásom a dolgokból, de ez egy rábízom dolgot. Na, és az a lényeg, hogy én például ezzel a hatalom és felelősség átadással próbálom meg ezt a kattanást úgymond diszkvalifikálni. Értitek? Ez az egyik. Hallgatok rá, odafigyelek. Az nehéz. Nőkre odafigyelni, ez nehéz. Tudod, amikor úgy elmélyülnél magadban, és akkor nem az vagy, aha, igen, hanem tényleg oda kell figyelni, mert fontosat mondott, vagy legalábbis számára fontosat. Kemény munka, fiúk. Kemény munka. Na mindegy. Megéri. Tehát mindenképp megéri. Megéri imádni őket, szeretni őket, ez is mindenképp megéri. Ami viszont baromi nehéz, hogy ezt hosszú időn át betartani. Tehát azt mondod, hogy igen, akkor elfogadom a döntéseidet, igen, lehetsz te a főnök, igen, van beleszólásod, igen, odafigyelek rád, igen, szeretlek, igen, fenntartom a tüzet a kapcsolatban. Na ez egy napig megy, egy hétig is megy, azért több éves szinten, évtizedes szinten. Na, értitek ez nem probléma, hanem tényállás. Szóval értitek a tényállást? Nem egyszerű mese. Én is nagyon sokat nem az, hogy vergődök rajta, nem csak egyszer oda kell figyelni, tehát egy ilyen egyensúlyozás ilyen. Olyan, mint a kezdőpincér, hogy az ember mindenáron el akar helyteni a dolgokat, és kell dolgozni rajta. És mindezt azért, hogy ez az egy ártatlan, egyetlen rohadt tetves kattanás ne történjen meg. Ez tényleg ilyen egyensúlyjáték. Fárasztó, de azt hiszem, hogy ez a férfi sors, már hogy az értelmes férfi sors, mert aztán vannak persze nem értelmes férfi sorsok is, most itt a párkapcsolati szempontból mondom persze. Ebben a mindig van jobb, mindig van szebb elméletben meg nem hiszek. Nem hiszek benne, hogy van olyan másik személy, most akár nő, hogyha mint férfi nézzük, és hetero kapcsolatban indulunk ki. Van olyan másik személy, akiben ne fordulnak azok vagy másfajta, ezerfajta, milliófajta problémák, és hogy ne lehetne ott meg ugyanúgy a kattanács. Na, szóval ezen filóztam. Nehéz ügy.
Ez köztünk a baromi nagy különbség, és meg kell küzdenünk egymásért. A nőknek baromi sok elnézéssel, megbocsátással, mert a férfi az egy ilyen gyarló természet, esendő úgymond. A férfiaknak meg baromi sok odafigyeléssel, figyelmességgel és munkával. Kőkemény munka ez, gyerekek, de megéri. Egy jó párkapcsolat mindent megér. A miénkre azt hiszem a mondjuk ezt a legalkalmasabb szó a párkapcsolatokra. Jó, most ilyen persze szerelem, meg minden, de az a szó, ami a legjobban alkalmazható ránk, és én nagyon büszke vagyok erre a szóra, hogy megvan, az a bajtársiasság. Na, az kőkemény dolog. Az a legkeményebb kapcsolati forma. Megpróbáljátok ki. Ha nem csak barátok, szerelmesek, szeretők, meg férfeleség, meg anyám kínja, vagy az igazi kőkemény bajtárs. A jó bajhozban, tudjátok. Odaállatok a másik mellé a legnagyobb gebaszban is. Na, az a párkapcsolat. A többi az csak kamu. Na, jó, most ennyit akartam mondani. Azt jelentkezek még, jó? Na, köszi, hogy megnéztetek. Csöpatya, sziasztok!